Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim, tisztelt ház! Első szavunk ma is a részvété. Ezúton is tolmácsolom a magyarok és Magyarország részvétét Franciaországnak és a francia népnek. Együtt érzünk velük, és mellettük állunk a bajban. Tisztelt ház! Az Európai Uniót megtámadták, és mi is veszélyben vagyunk. François Hollande, a francia köztársaság nagyra becsült elnöke szerint, ami történt, az háborús tett. Ha ez így van, márpedig így van, akkor tudnunk kell, hogy nem csak Franciaország és a francia nép áll háborúban. Franciaország az Európai Unió tagja. Innen nézve Párizsban az Európai Uniót támadták meg. Tagjai vagyunk, tehát ez a mi ügyünk is. Ami péntek éjszaka történt, az megtörténhet más helyeken is Európa szerte. Mi sem vagyunk biztonságban. Itt az idő, hogy az Európai Unió vezető politikusai is ráébredjenek, és megértsék, hogy mi a tét. Tegyük fel az egyszerű kérdést. Mi az emberségesebb? Ezidáig mi magyarok azon voltunk, hogy lezárjuk a határt a Közel-Keletről és az Afrika felől érkező áradat előtt. Meg is kaptuk a magunkét, hogy ez nem emberséges. De itt van előttünk a kérdés, mi az emberségesebb? Lezárni a határokat az illegális határsértők előtt, vagy ártatlan európai polgárok életét kockára tenni? Az élethez való jog minden más jogot megelőz. Mint ahogy az önvédelem joga is erősebb minden másnál. Semmiféle ideológia vagy gazdasági érdek miatt nem tehetjük ki életveszélynek az európai polgárokat. Akárhogy is azt látjuk, hogy az Unió sodródik. Gyenge, bizonytalan és bénult. Tanácskozás és konferencia van rogyásig, de megoldások nincsenek. Ideológiák hálójában vergődünk, ahelyett, hogy a józan ész és saját kulturális hagyományaink alapján cselekednénk. Számos európai ország vezetője a mai napig azon agyal, hogy miképp oldják meg a bevándorlók tömegeinek beszállítását és befogadását, ahelyett, hogy közösen gyakorlati lépéseket tennénk végre az áradat megállítására. Brüsszelben még mindig azt állítják, hogy a bevándorlás jó dolog. Miközben napról napra újabb bizonyítékokat kapunk arról, hogy a bevándorlás rossz dolog. Nem win-win, vagyis kölcsönös nyertes, hanem lose-lose, kölcsönös vesztes ez a helyzet. Tisztelt ház, mi úgy érezzük, hogy Európa léte a tét. Brüsszel azonban rossz üzeneteket, újabb és újabb meghívókat küld a migránsoknak. Ahelyett, hogy megüzennénk nekik végre határozottan és becsületesen, hogy itt egyáltalán nem az várja őket, amire ők számítanak. Tisztelt ház! Többször figyelmeztettük az Európai Unió vezetőit, hogy ne hívják be ezeket az embereket Európába. Mindenki, aki józan ésszel végig gondolta a korlátlan népvándorlás lehetséges következményeit, tisztában lehetett azzal, milyen veszélyeket rejt magában a határainkon illegálisan, ellenőrizetlenül beáramló tömeg. Az európai és az amerikai biztonsági szakemberek, titkosszolgálati hírszerzési főnökök, rendőri vezetők folyamatosan figyelmeztették Európát a terrorveszély növekedésére. Minden politikus, Európa összes vezetője tudott a veszélyről. A görögök pedig már régen megmondták, még a nyár elején, egyáltalán nem zárható ki dzsihadisták érkezése a migráns tömeggel. A józan ész talajáról szemlélve egyértelmű volt, egész egyszerűen nem szabad tömegeket ellenőrizetlenül beengedni. Olyan emberek százezreit, akikről nem tudjuk pontosan honnan jönnek, nem tudjuk, hogy kicsodák, és nem tudjuk, hogy mit akarnak.
Ráadásul, tisztelt Ház, olyan területekről, ahol az európai államok éppen katonai akciókat hajtanak végre. Ilyen még soha nem fordult elő. Olyan területekről engedünk be, sőt, szállítunk be ellenőrizetlenül százezreket, amelyekkel az Európai Unió hadban áll. Bebizonyosodott, hogy a terroristák tudatosan és jól szervezetten arra használják fel a népvándorlást, hogy elvegyüljenek az otthonukat a jobb élet reményében elhagyó emberek tömegében. Nem gondoljuk azt, hogy mindenki, aki onnan jön, terrorista. De nem tudjuk, senki sem tudja megmondani, hogy hány terrorista érkezett a migránsok között eddig. Hányan vannak már itt, és hányan érkeznek még nap mint nap. Terroristából egy is sok. Belegondolni is rossz, hogy hazánk területén hány terrorista mehetett át. Ideje ennek véget vetni egész Európában. Tisztelt képviselőtársaim! Minden józanul gondolkodó ember számára világos, hogy Európa nem bír el ennyi embert. Mindannyian tudjuk, hogy az európai gazdaság nem tud megbirkózni ekkora teherrel. De a pénzügyi és gazdasági realitásokon túl a népvándorlás 3 olyan súlyos veszélyt jelent, ami külön-külön is kellő indok az ember áradat visszaszorítására. Először is péntek éjjel megtapasztalhattuk, hogy a népvándorlás hatványozottan növekvő terrorveszélyt jelent, sőt, ma már nem terrorveszélyről, hanem tényről, vagyis valóságos terrorról van szó. Másodszor a népvándorlás növeli a bűnözés veszélyét. Erről nem PC, politikailag nem korrekt beszélni, sőt, a nyugati világ ezeket a tényeket nyíltan letagadja, de attól még tény. Ahol Európában sok bevándorló van, ott jelentősen megnőtt a bűnözés és romlott a közbiztonság. Több a lopás, a rablás, a bántalmazás, a súlyos testi sértés, a nemi erőszak és az emberölés. Ha nem beszélünk róla, ezek attól még tények maradnak. Harmadszor pedig a más földrészekről, más kultúrákból ideérkező emberek tömeges betelepülése veszélyt jelent a kultúránkra, életformánkra, szokásainkra és hagyományainkra. Most már azok is, akik a multikulturalizmus téveszméjében éltek, és ezt a téveszmét ránk is akarták erőltetni, láthatják, hová vezet mindez. Tisztelt elnök úr, tisztelt képviselőtársaim, tisztelt ház! A történtek fényében szólnunk kell a kötelező betelepítési kvóta kérdéséről is. Még mindig ott tartunk, hogy valahol Magyarországon kívülről akarják megmondani, hogy nekünk magyaroknak kivel kellene együtt élnünk. Erről szól ez a kvóta. Azt javaslom a tisztelt háznak, továbbra se fogadjuk el, ragaszkodjunk továbbra is ahhoz, hogy magunk döntsük el, kit akarunk beengedni, kivel akarunk együtt élni. A kötelező betelepítési kvóta egész egyszerűen nem Európa. Éles ellentétben áll az európai szellemmel. Értelmetlen, mert nem megoldja, hanem súlyosbítja a válságot. Jól látható, hogy a kötelező betelepítési kvóta nem távol tartja, inkább meghívót jelent a migránsok számára. A nyomás nem csökkenti, hanem növeli. És az európai országok a gyorsan növekvő nyomás miatt vissza fogják állítani az unión belüli határaikat. Ha ez így megy tovább, ez csak idő kérdése, és ez a schengeni rendszer és a szabad mozgás végét jelenteni. A kötelező kvóta, tisztelt képviselőtársaim, jogtalan is, mivel az európai vezetőknek nincs hatásköre ebben a kérdésben ilyen döntést hozni. Nincs jogkörük rákényszeríteni egy tagállamra sem a menekültek, illetve a bevándorlás ügyében olyan intézkedést, amit az illető ország nem akar. A terrortámadás fényében most már Brüsszel végképp nem vitathatja el, hogy a tagállamoknak joguk van megvédeni magukat. Ugyanis a kötelező betelepítési kvóta azért veszélyes, mert szétterítené a terrorizmust Európában. Tisztelt ház, tisztelt elnök úr! A tények és a tragikus események azt mutatják, hogy új Európa politikára van szükség.
Nem elég toldozni, foldozni, javítgatni a régit. Azt javaslom, toljuk félre a dogmákat, felejtsük el a politikai korrektséget, beszéljünk egyenesen és nyíltan. Azt javaslom, térjünk vissza az ideológiák világából a józan észhez, és 4 magától értetődő parancsolat alapján gondoljuk újra az európai politikát. Először is meg kell védenünk az Európai Unió külső határait, mert a biztonság a határok védelmével kezdődik. Másodszor meg kell védenünk a kultúránkat, mert Európa lényege szellemi és kulturális identitása. Harmadszor meg kell védenünk a gazdasági érdekeinket, mert nekünk, európaiaknak a világgazdaság centrumában kell maradnunk. És negyedszer meg kell adni az embereknek azt a jogot, hogy befolyásolhassák az európai döntéseket, mert az uniónak demokratikus alapokon kell állnia. Tisztelt képviselőtársaim, az európai polgárok nem akarták, hogy idegenek százezrei ellenőrizetlenül, határainkon illegálisan átlépve lerohanják országainkat. Ilyen politikára soha, sehol, senkinek nem adtak se megbízást, se engedélyt. Az emberek biztonságban akarnak élni, és élvezni akarják az unió előnyeit. És nekünk, parlamenti képviselőknek és kormányzatoknak szerte Európában az a dolgunk, hogy meghalljuk az emberek hangját. Köszönöm megtisztelő figyelmüket.